165 ezer lakosú Miskolc városában vagyunk, ahol az Evosoft 1999 óta van jelen. Ezt, a modern épületet, amelyet ma is használ az Evosoft, 2011-ben vettük birtokba. Jelenleg is körülbelül 100 kolléga dolgozik itt. Arra kifejezetten büszkék vagyunk, hogy az 1999-es kezdőgárdából van még néhány olyan kolléga, aki ma is az Evosoft csapatát erősíti. Jelenleg a reporting területen dolgozó kollégák között beszélgetünk. 2007-ben az Evosoft Miskolci történetének egyik komoly mérföldköve volt, amikor a Singo fejlesztés egy része ide a Miskolci irodába került. Akkor raktuk le a mostani service csapat alapjait, majd erre a jó együttműködésre épülve 2011-ben tovább bővült a közös munka, és ide került a reporting fejlesztés is. Service és reporting, ez a radiológiai szoftvernek két végpontját jelenti, a service a kórházi informatikusok és mérnökök felé biztosít felületet, míg a reporting foglalja össze a kezelés vagy a vizsgálat eredményét a betegek felé. A miskolci webfejlesztők szobáját látjátok. Ebben a szobában olyan alkalmazások készülnek, amelyek tipikusan vagy Siemens Management döntéseket segítenek előkészíteni, vagy a Siemens különböző ügyfeleinek esetleges ipari beruházásait támogatják. Ezen webalkalmazásokon kívül Miskolcon található több mint egy tucatnyi olyan jól képzett szakértő is, akik belső, esetleg az industry vagy a healthcare szektorban dolgozó külső ügyfeleknek nyújtanak konfigurációs menedzsment és build menedzsment támogatást. Fontos megemlíteni azt is, hogy Miskolc nevéhez fűződik azon szoftvercsalád első verziójának is a fejlesztése, amely a legkorszerűbb Siemens automatizálási berendezések egységes kommunikációjához nyújt egy platformot. Mint bizonyára sokan tudjátok, Miskolc egyetemi város. Fontos Miskolc életében az az együttműködés, amely régóta sikeresen zajlik a Miskolci Egyetem és az Evosoft között. Ezen együttműködés keretében számos tehetséges kolléga csatlakozott az Evosofthoz, de ennek az együttműködésnek része az is, hogy rendszeresen TDK témákat, diplomunka témákat írunk ki, valamint hamarosan beindítunk egy Evosoft Campus nevű programot, ahol is házunkon belülre igyekszünk csábítani sok tehetséges diákot. Hasonlóan szoros és jó az együttműködésünk a Miskolci Kórházzal is, már évek óta zajlik egy olyan kórházlátogatási program, aminek keretén belül minden kollégánk megtapasztalhatja azt, hogy hogyan használják az orvosok munkájuk közben azt a szoftvert, amit mi itt fejlesztünk. Miskolcon az elmúlt években nagyon sokat fejlődtünk önállóságban, felelősségben és tudásban. Ez egy nagyon fontos gondolat, amit csak azzal szeretnék kiegészíteni, hogy a jövőben nem elsősorban mennyiségben, hanem inkább minőségben és felelősségben szeretnénk Miskolcot továbbfejleszteni.